Ebben a videóban szeretném bemutatni az Agros 2D végeselem programot, hogy hogyan tudjuk ezt hőhíd számításra használni. Honnan is lehet letölteni ezt a programot? Innen az agros2d.org címről. Ez a Cseh Pilzeni Egyetem készítette ezt a programot, ez egy ingyenesen hozzáférhető program, nem csak Windows, hanem Linux változatokra is. Mi a Windows-t fogjuk használni. Készítettünk hozzá egy magyar nyelvi kiegészítést is, ezt a honlapunkra telepítők könyvtárból tudjuk letölteni a segédprogramok telepítőjéből. Ezt a zip fájlt kell letöltenünk, és utána kicsomagolni az Agrosnak ebbe a könyvtárába ezt a 3 fájlt. Ezek után az Agrosban, ha elindítjuk az eszközök, beállítások, természetesen első alkalommal ez még angolul jelenik meg, de itt tudjuk beállítani a nyelvet erre, és leokézva, újraindítva a programot már ebben a magyar nyelvű felülettel találkozunk. Sajnos nem 100%-os a magyar fordítás, vannak bizonyos elemek, amik még angolul jelennek meg, reméljük idővel ez is megoldódik majd, de a használatát nem zavarja különösebben. No, hát kezdjük is el akkor a használatát. Nézzük meg, hogy mit szeretnénk elkészíteni. Én most itt a bemutatóban egy külső fal és egy belső födém csatlakozásának a hőhíd számítását fogom végigvinni. A fal az egy B30-as téglafalazat kívül-belül vakolva. A födém most azért, hogy viszonylag gyorsan tudjunk majd itt dolgozni, ezért ez pusztán egy vasbeton réteggel van itt figyelembe véve. Illetve a vége egy szigeteléssel van így elválasztva. Hát kezdjük akkor az adatok megadását. Létrehozok egy új feladatot, ez egy hőáramlás feladat, és az előfeldolgozó részben fogjuk tudni megadni, hogy mi is a feladat. Én most a rácsot 1 cm-esre veszem föl, kérem, hogy ezt alkalmazza, és illetve ez a rácsra igazítás azt jelenti, hogy ha mellé bökök, akkor is mindig rácspontra fog kerülni ez az adott pont. Én ebben a 0-0 koordinátába kezdem el a modell definiálását, ez lesz a szigetelésemnek a bal felső sarka. Most a pontok megadásában vagyok, és itt látható, hogy hát milyen billentyű kombinációkkal lehet a különböző műveleteket, egy új pontot lerakni, mozgatni, adatait módosítani, ezt tudom itt végigvinni. Tehát én most a 0-0-ba leteszek egy pontot, innen a szigetelés az 5 cm-re fog befelé haladni, ez az egész 20 cm vastagságú, tehát ez az a 4 pont, ami majd a szigetelésemet veszi körbe. Ettől a 30 cm-ig, 10, 20, 30, itt idáig tart a tégla, itt alul is. Utána még van egy centiméteres vakolat, itt is. Illetve most, hogyha elmegyünk fölfelé, hát én most 1 méterre fogom a falat elvinni. Általában az a szabály, hogy minimum 1 méter, illetve vastagabb fal esetén a fal 3-szorosa
falvastagságának a háromszorosát. Nekünk most egy 32 centis falunk van, ennek a háromszoros az 96 centi, tehát az 1 méter az, ami nekünk kell. Tehát itt a tégla egyik széle, itt a tégla másik széle, itt is a vakolat, itt a külső vakolatot is megadom. Ugyanezt megcsinálom az alsó oldalon is. Itt még a 20 centit hozzá kell adnom, tehát egy 20-ra kell ezt elvinnem. És itt is a vakolatnak a két pontja. Még ebbe az irányba kell elmennem, itt is 1 méterre fogok elmenni, tehát ez ettől a 30-tól, tehát 130-ig kell elmennem. Úgy, és ez itt 20 cm vastagságú. Ha minden igaz, akkor azokat a pontokat, amikre itt szükségem van, azokat mind fölvettem. Átlépek az él megadásba, tehát itt most az egyes pontokat összekötő éleket kell elmondanom. Hát itt mindjárt akkor kezdem is. Fölül, itt van egy él. Így, így. Nem szabad olyan élt létrehozni, tehát most a két szélső pontot nem köthettem volna össze egy éllel, mert azon belül nem lehetnek további pontok, tehát ezt mindenképpen 3 darabból kellett összeraknom. Akkor most összekötöm ezt a pontot ezzel, ezt ezzel, itt is összekötök, illetve ezt a két szélső pontot is a külső vakolatra összekötöm, aztán itt alulról, itt is összekötök. Akkor itt belül is ezeket a pontokat. Ezeket nem kell összekötnöm, mert ez itt a beton folyamatos. És akkor még ezeket a vég. Ha minden igaz, akkor összekötöttem a megfelelő pontokat. Kezdjük akkor az anyagoknak a megadását. Tehát milyen anyagaim lesznek? Cementvakolat, falazat, mészvakolat, vasbeton és ez a heraklit. Ezekkel a vezetési tényezőkkel. Tehát van egy cementvakolat, egy új anyagot veszek föl, nulla egész 97 a lambda érték. Bocsánat, 93, akkor ezt módosítom. Aztán a B30-as téglafalazat 0,64.
javított vízvakolat. Annak az értéke 0,87. Van a vasbeton. Ennek 1,55 a lambda értéke. És van még a Heraklic szigetés, aminél 79 ezred. Igen, és akkor most meg kell mutatnom, ezzel a harmadik résszel tudom ezt megmutatni, az egyes tartományokat. Tehát ide fölveszek egy új jelölőt, duplán kattintva pedig ki tudom választani, ez a B30-as téglafalazat. Ide is fölveszek egy új jelölőt. Ez a javított mészvakolat. Itt van a cementvakolat. Ez itt a vasbeton. Ez a hőszigetelés. És ide is föl kell vennem. Ez is falazat. Ez pedig javított mészvakolat. Még egy dolog, amire szükségünk van, ez pedig a számításhoz a határfeltételeknek a megadása. Ide kívülre külső, ide belülre belső határfeltételt fogunk megadni. Én most avval nem cifrázom, hogy itt a különböző belső oldali alfák különbözőek legyenek, mindenütt a 8-as alfával fogok majd számolni. Adjunk is mindjárt meg akkor egy új határfeltételt. Ezt belsőnek hívom. Ez egy hőáramfeltétel lesz, ahol a hőmérséklet, hát itt Kelvinben kell megadni, ez a 20 fokos hőmérsékletnek megfelelő Kelvin érték, ez így nekem megfelel belsőre, illetve 8-as felületi hőátadási tényezőt adok meg, és bocsánat, vissza kell mennem ide a tehát az élekhez, ahhoz, hogy ezt meg tudjam adni, tehát ide szeretnék én egy belső feltételt, ide is egy belsőt, ide is a belső, és erre is. Létrehozom akkor a külső határfeltételt, ez is hőáramfeltétel, itt a külső hőátadási tényező 24, és a hőmérséklet, hát 35 fokkal legyen alacsonyabb, hogy -15 fok, akkor az 258 Kelvin. Még ezeknek a végeknek a határfeltételei hiányoznak. Ide úgynevezett Neumann határfeltételt írunk elő, ami szintén egy hőáram feltétel, de azt mondja, hogy ott nulla a hőáram. Tehát ezeken a részeken Neumann-t írunk elő, és ez azt jelenti, hogy ezeken nem fog átáramolni hő. Tehát ennek a környezetében itt már párhuzamosan fognak a hőfluxus így fog haladni. Ide is Neumann, tehát kellő távolságból innen már nem érkezik ebbe az irányba a hő. Ezt adja ez a Neumann feltétel.
Ezt itt elrontottam. Itt nincs határfeltétel. Oké. Ez itt a külső, ezt még nem adtam meg, és szaggatva jelöli azt, ahol nincsen még határfeltétel megadva. Hát, ha minden igaz, akkor el is készültünk a modell megadásával. Az, hogy jó-e, az majd mindjárt kiderül, ha elindítjuk a megoldást. Hát szerencsénk volt, mert hibát nem talált. Egy picit nézzük meg a képet, mert az célszerű mindig elemezni, mert esetleg egy rossz határfeltétel megadásával nem a valós problémát modellezzük. Hát itt azt látjuk, hogy itt belül meleg, kívül végig itt a hideg oldal, itt is a meleg oldal, tehát úgy tűnik, hogy a határfeltételek azok jól lettek megfogalmazva. Itt most különböző dolgokat tudunk lekérdezni, tehát egy adott pontra vonatkozólag, tehát hogyha most én ide bökök, akkor látom a koordinátáját, illetve látom, hogy ez 18,6 Celsius hőmérsékletű. Ha engem érdekel mondjuk itt ez a leghidegebb pont, ez 13 fok, amikor itt bel 20 fok van. De minket most elsősorban a hőhit számítás érdekel, ezt pedig az úgynevezett vonalmenti integrálokkal tudjuk megtenni. Én most itt bekattintom ezt a 4-et, mert ezek a belső, ez itt nem az, ezek a belső oldaliak, és itt a teljes hőáram, most azért negatív, mert itt befelé áramlik, ez 119 watt. Ha jó a számításom, akkor most ezt kikapcsoltam, a külső oldalon, hát itt a negyedik jegyben van egy eltérés, ez a számítási pontatlanság, számítási hibának lehet tekinteni. Tehát azt lehet mondani, hogy 119 watt ennek az elrendezésnek a hővesztesége, hőárama. Hogy lesz ebből nekünk vonalmenti értékszámítás? Tehát a teljes hőveszteségünk 119 watt per méter. Itt egy 1 méteres mélységű modellről beszélünk, azért van ez a méter ide hozzá vigyeztve. Ezt, hogyha elosztjuk a hőfok különbséggel, akkor megkapjuk a veszteség tényezőt, amit L2D-vel szokás jelölni, tehát 119 per 35, az 3,4 watt per méter. Ez a teljes elrendezésnek a veszteség tényezője. Mi, amikor ezzel a szerkezettel számolunk, akkor fölfelé meg lefelé 1 méternyi fallal számoltunk. Annak a falnak a hőátbocsátási tényezőjét én itt előtte kiszámoltam, az 1,52, hozzá tartozik 2 méter, és hogyha ezt a szorzatot, tehát a 3,4 levonjuk, akkor megkapjuk azt a maradékot, amit ebbe a vonalmenti értékbe, ezt tekintjük a vonalmenti értéknek, tehát ahhoz, hogy ennek a teljes elrendezésnek a veszteségét később majd számolni tudjuk, számolunk a fallal, és hozzáadjuk még ezt a vonalmenti értéket, és így kapjuk meg a teljes veszteséget erre az elrendezésre.